Szia, Dia! Hallottam, mész ma valamerre. Igen, baráti találkozó lesz este, úgyhogy valami kis csinosat szeretnék. Lehet elegáns is, de nem kell ez a nagyon feszes. Jó, rendben. Szerintem legyen egy laza konty. Az elegáns, de nem túl konzervatív, és az esti baráti találkozóhoz tökéletes lesz. Szuper, rád bízom, tökéletes. Kicsit alákreppelem a frizurát a kontyhoz, mégpedig azért, hogy legyen egy textúrája, volumenje, mert a vékony szálú hajak összeesnek, és nem lesz volumenje a kontynak. Most következik a hullámosítás, mégpedig azért, hogy sokkal szebben tudjam hajlítani a tincseket az adott formához. Most készítettem ide egy stabil pontot, hogy ne essen szét a konty, és mindent ehhez a ponthoz fogunk igazítani. Elkészültünk a nyári kontyunkkal, laza, de elegáns. Te milyen hajat csináltatnál a nagy hőségben? Írd meg kommentben!